Evangélium Szent Lukács könyvéből. Amikor már közeledtek Jézus szenvedésének és megdicsőülésének napjai, szilárdan elhatározta, hogy Jeruzsálembe megy. Követeket küldött maga előtt, ezek elindultak és eljutottak a szamariaiak egyik falujába, hogy szállást készítsenek neki. De nem fogadták be, mert meglátszott rajta, hogy Jeruzsálembe megy. Ennek láttán a tanítványok, Jakab és János felháborodtak. Uram, ha akarod, lehívjuk az égből az Isten nyilát, hadd pusztíts el őket. De ő hozzájuk fordult, és rájuk vigított. Ezután más faluba mentek. Amint mentek az úton, valaki megszólította. Követlek, bárhová mész is. Jézus azonban ezt mondta. A rókáknak van vackuk, az ég madarainak van fészkük, de az emberfiának nincs hova a fejét lehajtania. Egy másikat felszólított. Kövess engem. Az így válaszolt. Uram, engedd meg, hogy előbb elmenjek, és eltemessem apámat. Hagyd a holtakra, hadd temessék halottaikat, mondta neki. Te meg menj és hirdesd az Isten országát. Egy harmadik ezt mondta neki, Uram, követlek, de engedd meg, hogy előbb elbúcsúzzam a családomtól. Jézus így válaszolt, aki az eke szarvára teszi kezét és hátrafelé néz, nem alkalmas az Isten országára. A mai evangéliumban Jézus példát mutat a toleranciára. Nem csak az akkori tanítványoknak adta fel a leckét, hanem mai követőihez is szól. A szó különben nem elég kifejező, mert ha azt mondom, hogy tolerálok valakit, mint az éjszakai szállást megtagadó szamaritánusokat, az azt is jelentheti, hogy nagy nehezen, fogcsikorgatva elviselem azokat, akiknek nem tetszem, vagy akik nem tetszenek nekem. Nincs módomban őket móresre tanítani. Ezt érezték a tanítványok. Tehetetlenségükben és bosszúságukban, földön túli bosszút, égi erőket hívtak volna segítségül. És ehhez Jézusra állították volna a felelősséget, mert azt kérdezték, akarod-e? Nem voltak reálisak, mert ha elpusztíthatták volna az akadékoskodókat, abból sem lett volna éjszakai szállás. Jézus isteni realitással válaszol. Nem tudjátok, milyen lelkület van bennetek. Ez azt is jelenti, hogy lelketlenek vagytok. A megmentőt, a megváltót, az üdvözítőt ilyen üzelmebe akarjátok behúzni. És ez a kísértés ma is itt van közöttünk. A vélt vagy valós jóságunk lehet gerülő. Mindenki úgy legyen jó, vagy olyan legyen, ahogy mi akarjuk. Sőt, minden a mi akaratunk szerint történjék. Még Jézus is azt akarja, ami úgynevezett hívei. Nem véletlen, hogy Jakab és János Jézus mellett akarták karrierjüket is megalapozni. Az evangéliumban még 3 más típus is Jézustól tanulja meg, hogy ahhoz, hogy valaki Jézus híve legyen, valami egész másról van szó. Jézus szenvedéséről, megdicsőüléséről és az emberek megmentéséről. Szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod.